Na sziasztok, üdvözlök mindenkit! Nem volt még eddig itt a csatornán unboxing, ez lesz az első alkalom. A Sony A6700-asra fogunk kibontani egy Small Rig Cage-et, egy NATO-s top handle-t, illetve ha megnézitek, akkor a cage-nek a tetején nincsen NATO rail, ezért szükségünk van még egy ilyen 48 mm-es összekötő elemre is. Teljesen kultúrát sima papírdobozban érkeznek, eco-friendly. Nincsen vele semmi baj, nekem amúgy tetszik a dizájn. Na, akkor kezdjük is el. Nyilván kezdjük a fő attrakcióval. Papírba csomagolva. Ő lesz maga a cage-ünk. És itt is van. Jó, határozottan minőségi. Nyilván ugye egy fémdarabról beszélünk. Van súlya neki. Teljesen korrekt. És akkor itt van hozzá a kis szerszám. Ez itt mágnesesen rögzül. Szóval leesni innen nem fog, folyamatosan nálunk lehet. És 2 ponton fogja a kamerát. Az egyik az ez az első csavar. És itt a hátulján itt lesz egy másik csavar, amivel rögzítenünk kell majd. Tök jó. Na mi van még a dobozban? Úgy látom, egy kis papírmunka. Mindenféle furat, hogy mire való. Úgy látom, a hangos csinglingiket le kell szedni a kameráról a felszereléshez. Aha, és akkor, hogy az aksit ki tudjuk venni, ahhoz majd itt van rajta egy nyitható kis ajtócska. Ezt majd kipróbáljuk nyilván a felszerelés után. Jó, van-e még valamink? És innentől üres a doboz. Ez pedig itt egy kábelvédő lesz nekünk. Ennek a feladata az, hogy ha monitort kötünk majd az eszközünkre, akkor a HDMI kábelt fogja védeni attól, hogy véletlenül kitépjük, vagy nekikoccoljuk valaminek, akkor leessen, vagy letörjük onnan. Ez az, amire egyelőre még nincsen szükségem. De menő. Na, és akkor nézzük a top handle-t. Úgy látom, hogy itt csak magát a kütyüt kapjuk meg. Neki is van súlya, teljesen egyben van. Tök jó, ott a NATO railünk. Ez ugye azért jó, mindenféle csatlakozókkal kapható, nyilván lehetne csavarozni is, vagy lehetne vakupapusba belerakni. A NATO railben viszont az a menő, hogy azt nagyon gyorsan fel lehet csattingatni. És ez, hogyha hybrid shooter valaki, tehát fotózik és videózik is, nem mindig akarja rajta tartani a cage-en magát a fogót, akkor ez egy kifejezetten jó pofa cucc. Viszont nyilván ezt most nem lehet még rárakni sehogy. Szóval nézzük az utolsó eszközt.
Ez pedig a plusz rail. Ha a fókusz megtalálja. Szerintem szereljük is össze. Viszonylag gyors lesz a művelet. Őt fel tudjuk fogatni ide. Amihez ugye minden eszközünk is megvan, hiszen megkapjuk a csoda csavarhúzót. És itt ráadásul safety pineket is kapunk, ami tök jó, mert nem kell attól félni, hogy véletlenül lecsúszna a fogó róla, hiszen ezek a kis pinek meg fogják nekünk fogni ebben az esetben. Ja, ez most így egyben van, és akkor innen már nagyon egyszerű a dolgunk, rá tudjuk pattintani. Meghúzzuk a csavart. Őt pedig majd akkor, amikor a monitort rakjuk fel, akkor lehet felpattintani. Mégpedig így erre a spotra. És így néz ki. Tényleg masszív, van súlya. Nagyon tetszik. Jó, hát akkor szerintem pattintsuk bele a kamerát. Ez az lesz, hogy most váltunk telefonos felvételre. Na szóval, itt a kameránk, itt a cage már nagyjából összeszerelve, innentől igazából bele kell csak pattintani. Csoda csavarhúzó. Jó, betöltjük szépen. És akkor az első rögzítési pontunk az alja lesz. Meg van húzva. A második rögzítési pont pedig ez a kicsi csavar lesz. Ez ugye azt jelenti, hogy magáról a kameráról ezeket a kis zörgő, hangos háromszög dolgokat le kellett szelegetni. Aki tudja, hogy mi a nevük, az írja meg kommentbe. Prima. 2 ponton fog rögzülni tehát a cage-ünk. Teljesen stabilnak tűnik. Ups. Kész is. Csavarhúzó vissza a helyére. És így néz ki összeszerelve. Nyilván azon kívül, hogy nagyon állatul néz ki, rengeteg haszna van neki. Ugye kapunk rengeteg furatot, ezek mind-mind ilyen rögzítési pontok, ahol különböző fogókat, lámpákat, illetve magát a kamerát is mindenféle helyre fel tudjuk rögzíteni. A fogó miért jó nekünk az, hogy van egy ilyen fenti fogó. Az, hogyha videózol, akkor nem fogod tudni kézből stabilan megtartani, lesznek benne ilyen kis mikromozgások. Ezen egy valamelyest segít az, hogy a kamerát lehet lógatni, és amikor lógatod, akkor igazából maga a gravitáció lesz az, ami egy kicsit ki fogja egyensúlyozni a felvételt. Tök jó. Kapunk ugye egy plusz markoratrészt. Nagyon kényelmes fogni amúgy. Tényleg sokkal kényelmesebb lett, ezek a miatt gépeknek már nagyon picike a markolat része, és tök jó. Illetve
Végre nem lóg le a kis ujjam. És akkor itt elvileg most nem fogjuk tudni, így van, nem tudjuk kinyitni csak így az aksit, és ezért van rajta ez a kis ajtócska, mert ezt, hogyha elhúzzuk, akkor viszont teljesen nyílik az ajtó. És akkor szépen megvan a hely annak, hogy a nyakpántot, karpántot és hasonlókat hol lehet majd felfogatni. Itt is van neki egy furat. Tetszik tényleg, hogy mennyien kis foglalat van rajta kialakítva. Előre és hátulra is mehet majd egy monitor. Sőt, igazából még a nyakpánt, karpánt is mehet, vagy csuklópánt is mehet két különböző helyre. Kevésbé fognak zörögni. És akkor, ha megnézitek, akkor ezen a kamerán itt egy micro HDMI kimenet, ez az, amivel majd a monitort össze lehet kapcsolni. És itt ugye félő, hogyha neki koccolod valaminek, vagy egyszerűen csak kitéped innen, akkor a kábel tud sérülni, illetve nyilván a kamera is, és ez a kis kiegészítő ezt lenne hivatott védeni. Egy kézzel nem biztos, hogy menni fog a felszerelése. Így, és akkor az alsó csavar lesz az, ami magát ezt az egész kis dobozkát rögzíti a cage-ünkhöz. A felső csavar pedig egy ilyen nyomást helyez a kábelre, azért, hogy ne tudjon egyszerűen kijönni a helyéről. És akkor ez majd megy be szépen a monitorba. Menő. Na jó, ennyi volt már ez a Smorik kicsomagoló, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogyha tetszett, akkor lájkold, és nem csak az algoritmus, hanem én is megköszönöm, hogyha írsz egy kommentet, illetve feliratkozol. Köszi szépen még egyszer, hogy itt voltatok, legközelebb találkozunk, sziasztok!